Sziasztok! Ebben a videóban szeretnék pár szót említeni az iskolámról és annak oktatási módszereiről, valamint azokról a vonásokról, melyek csak is ránk jellemzőek. Mivel megszereztem a Kirigami rangot, pár társammal közösen elkezdtük szervezni a kis gyakorló csoportunkat. Így már nagyobb magabiztossággal merek belevágni a rólunk szóló anyagokba. És ezekhez már promóciós értéket is társítok. Szeretném, hogyha minél többen megismernétek a japán kartforgatás, vagy a kenjutsu világát. Vegyünk sorra néhány gyakori kérdést és a ráadott válaszokat. Mi az a kenjutsu? A japán kartforgatás régi neve. Olyan technikákat foglal magában, melyeket a harcosok gyilkolásra fejlesztettek ki. Az iskolánk, a Kashima Shinden Chikishinkage Ryu egyike a japán történelem legsikeresebb iskoláinak. A szamurájok végnapjai idején nagyon sok tanítvány számlált és nagyon sok híres kartforgatót adott a világnak. A legtöbb hagyományos japán vívóiskolának van kenjutsu curriculuma, mivel ezt a harcművészetet leginkább a szamurájok részesítették előnyben. A kenjutsu nem csak a karddal történő vágásról szól, hanem a tudás stratégiai alkalmazásáról is. A technikákat az úgynevezett katákon keresztül sajátítod el. Ezek a forma gyakorlatok felfoghatók tankönyvi példázatoknak is, melyeket aztán a szabad vívásban meg kell tanulnod átültetni a gyakorlatba. Ám a kenjutsu során nem csak a kard kezelését tanítjuk, hanem a japán kultúrához tartozó etikettet és filozófiát is. Tanítunk történelmet, megtanítunk felöltözni tradicionálisan, és egyéb nyalánkságokat is megtanítunk nektek a szamuráj kultúrából. Látom, hogy ti is bóbut használtok. Miben más ez, mint a kendo? Nálunk a kardvívás nem sportkörülmények között zajlik. Nincsenek pontozások, meg szigorú szabályok arra vonatkozóan, hogy hová vághatsz. Avagy a kendóval ellentétben az egész tested célpontnak számít. Ha a lábadat eltalálják, az ugyanúgy számít, mintha a kezed vagy a fejed találták volna el. A mai értelemben használt bógó ősét a Jikishinkage Ryu két mesteréhez kötik, akik valamikor az 1700-as évek elején fejlesztették ki a védőpáncélt. Miben tér el az Inazuma Dojo tanítási módszere más iskolákétól? Röviden összefoglalva, az európai mentalitáshoz igazítottuk. Ugyan tisztában vagyunk vele, hogy a japán kultúra spiritualitása nagyon inspiráló a külföldiek számára, de a cél alapvetően az, hogy megtanulj bánni a karddal. Mi pont ezt tanítjuk. Az egész curriculumot igyekszünk a legpraktikusabb módon átadni, és mivel rendszeresen vívunk, ezért mindent át is ültethetsz a gyakorlatba. A katák nem satnyulnak üres táncmozdulatokká, hanem úgymond élő formát kapnak. Ám nem csak a harcközpontúságra törekszünk. A modern harcművészeti iskolákkal ellentétben nálunk nem Kyu és Dan fokozatok vannak, hanem megtartottuk az eredetieket. Kirigami, Mokoroku és Menkyo. Ezekre lehet nálunk vizsgázni. Ám ez nem elvárt. A legtöbb iskolában a technikákat a rangok mögé rejtik, avagy csak azután tanulhatsz meg bizonyos technikákat, ha már te levizsgáztál egy fokozatra. Mi ezt a rendszert felszámoltuk. Levizsgázhatsz, ha akarsz, de nem várjuk el, nem kötelező. Akkor is megtanítjuk neked a következő szint technikáit, ha nem akarsz vizsgázni. Mi a kitartásodat és a tudásodat díjazzuk. Kipróbálhatom-e a tudásomat más harcművészetek ellen? Természetesen. A legtöbb japán vívóiskola tiltja, ám mi szeretjük tesztelni a tudásunkat más iskolák és más hagyományok ellen. Azt azonban fontos kiemelni, hogy mi nem azért küzdünk másokkal, mert a legjobbak akarunk lenni. Ez a mentalitás igencsak elüt attól, amiről a budó filozófiája szól. Nem narcisztikus őrülteket, hanem harcművészeket akarunk faragni belőletek. A párbajok pedig két dologra jók. Egyrészt rávilágítanak a hiányosságaitokra, másrészt remek ismerkedési lehetőség harcosok között. Nincs is jobb annál, mint amikor egy közös bunyó után leültök és beszélgettek egy kicsit, meg tapasztalatot cseréltek az ellenfeletekkel. Ha mi párbajozunk valakivel, ott nincs vesztes. Mindkét fél új tapasztalatokkal gyarapodik, tehát mindketten győztesen jönnek ki
az ütközetből. Amennyiben tartod magad az Inazuma Dojo-ban tanult erkölcsi normákhoz, azzal vívsz, akivel csak szeretnél. Hogyan érdemes elkezdeni? Az első edzésekre még nem kell semmi, csak egy kényelmes ruha, amiben szabadon mozoghatsz. Biztosítunk neked bokutót vagy fakardot. Amennyiben komolyan akarod venni a dolgot, segítünk beszerezni a ruhákat. A Jikishinkage Ryu tradicionális iskola, tehát az egyenruha a következőkből áll. Uvagi, Kakuobi vagy Iaiobi és Hakama. Ezek a legfontosabbak, minden más ruhadarab opcionális. A kendo és iaido által alkalmazott felsőket részesítjük előnyben, ezekből is a sötétebb színűeket. Ennek az az oka, hogy a fehéren nagyon meglátszik a bógóból szivárgó japán indigo, az aizome. Ez az anyag fertőtlenítő hatású és szilva színűre színezi minden cuccodat, meg téged is. Ezért sem tanácsos fehér ruhában járni az edzésekre. Ha sem a kendo, sem az iaido felső nem elérhető számodra, akkor B-változatként még a fekete vagy kék karate gi is játszik, amit át lehet úgy alakítani, hogy megfeleljen a kihívásoknak. Csak az ujját kell kicsit visszavarni, az alsó nemű fölé pedig egy hakamával megegyező színű rövidnadrágot kell felhúzni. Vagy ha szedben vetted, akkor a nadrágot térdmagasságig vissza tudod varni, hogy ne lógjon ki a hakamád alól. Az obi beszerzésében segítséget tudunk nyújtani, de ott sem kell a legcsúcsabb minőségű darabokra költeni. Az AliExpressről rendelt modellek is tökéletesen működnek. A lényeg, hogy tartsák a derekadon a kardot. És ha már kard? Idővel szükséged lesz majd egy fémkardra is az iaijutsu technikák gyakorlásához, ám nem kell csúcsminőségű darabokat vásárolni. Az olcsóbb kategória is bőven megteszi. A későbbiekben szükséged lesz majd egy bógóra és egy sinályra is, és a páncél az egyetlen olyan felszerelésünk, amelyre azt lehet mondani, hogy tényleg nagyon drága. Ezért nem is szoktuk kérni a korai szakaszokban. Az elhivatottabbaknak szoktuk inkább azt javasolni, akik komolyan veszik a tanulást, hogy vegyenek egy bógót. Van-e lehetőség magánórákat venni? Természetesen. Ha úgy érzed, hogy plusz alkalmakra van szükséged, erre is van lehetőség. Ahogy arra is, hogy esetleg, ha nem tudnál bennünket meglátogatni, de szeretnél tanulni, akkor mi is meglátogathatunk. Ám ebben az esetben neked kell gondoskodnod helyről, ahol gyakorolhatunk, illetve a utazásunk térítéséről is. Mivel nyitottak és érdeklődőek vagyunk bárki irányába, ezért senkitől nem fogjuk megtagadni a tudást. A feltételek azonosak. Az első edzésekhez nem kell különleges ruha, egy fakarddal is el tudunk téged látni, amíg nem szerzel be sajátot. Az edzést bármikor el lehet kezdeni, lehetsz fiatal, idős, sovány vagy telt, férfi vagy nő, teljesen mindegy. A lényeg a kitartáson van, meg a lelkesedésen. Ha szívesen kipróbálnád a kenjutsu-t, a leírásban feltüntetett e-mail címen tudsz érdeklődni a részletekről. 3 dologra van hozzá szükséged. Kíváncsiságra, lelkesedésre és a japán kultúra, jobban mondva a harcos kultúra tiszteletére. Ha ezek megvannak, akkor gond nélkül belekezdhetsz. Ennyi volt mára. Hamarosan újra jelentkezem, majd immáron egy másféle tartalommal. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignézted ezt a videót. Ha tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel további tartalmakért. Én Norbi voltam, hamarosan újra jelentkezem. Addig is sziasztok, és gyakoroljatok keményen!